Kedves vendégeim, kedves közönségünk, a következő műsorszámunk Pásztorok éjszakája, Betlehemes játék, a Csécse Településért Egyesület és a Két ne felejts népdalkör tagjainak közös előadásával. A résztvevők nagy izgalommal és lelkesen készültek a mai bemutatóra, vállalva, hogy a munka és a család mellett időt szakítanak a próbákra, a közösségi életre és a hagyományok ápolására. Az előadást betanította Fényelné Petrovicséval. Várjuk őket szeretettel! Elindulni, mendikálni, olyan szépen kellene, örömkönnyet letörölni, forró beillinek örülni, fölkelteni szenteket. Beköszöntött ismét karácsony estéje. Ó áldott Jézus születése! Dicsőség a magasban az Atya Istennek, hogy szent fiát adja az embereknek, kiről a proféták jóslatokat zengtek, ki visszaállítja az aranyidőket. Én a testet öltötte meg ígértje, a mindenhatónak egyszülött gyermeke, ezért a karácsony a szeretet ünnepe. Ó, jöjj, üdvözítő, mert teljesült már az idő. Törd át az ég zárt ajtaját, vár a világ sóvár barát. Megnyílt az ég harmatozva, ma este egy olyan történetet ajándékozok nektek,
amilyen csodálatosat senki sem ismer a csillagos ég alatt. Egészen idáig itt melengedtem a szívembe, melegedjetek most fel ti is tőle. Nem mese az. Az első szótól az utolsóig igaz. Sok-sok évvel ezelőtt éppen ezen az éjszakán történt, akkor még a bajam sem csillogott ilyen fehéren, s a járásom is fülgét volt. Ugyanígy heverésztünk a tűzködül pásztortársaimmal. Előjött a szó, erről is, arról. Augustus császár idején történt, hogy napkeleten három király a tudósoktól kapott papírusztekercseket tanulmányozta. Látod-e már az új csillagot? Nem lehet még most sem látni. Pedig annyi éve keresünk, mi most sem lehet látni. Pedig az írásokban egészen pontosan írva vagyunk. Dániel próféta is látott álmába messiást. Mikeliás is jövendőlt egy megváltóról, akinek érték csillag jelzik. Betlehembe született. A tudósok is tévedhetnek. Talán már Isten nem is jön az emberek közé. Nem is érdemeljük meg. Bizony így van. Mi sem érdemeljük meg, hogy Isten eljöjjön közénk. Hát az álmok azok semmi. Hányszor álmodtuk? Hányszor láttuk álmunkban az újszülött királyt? Még a sokáig is kell várni, hogy fölragyogjon az a csillag. Akkor is megkeressük az újszülött királyt, ahogy megígértük. Addig még vadogni fog a lábunk. Tessék, vegyétek a tekercset, induljunk. És addig az a csillag fölragyogna. Nagyon örülnék, ha legalább egy év múlva láthatnám. Egy év bizony hosszú idő. Ki tudja elérni-e? Ó Istenem, oly rég várunk már. Jöjj el! Te megígérted, és mi tudjuk, hogy te betartod a szavadat. Mi nem tudunk téged megtalálni, de ha te a földre jössz, mi megtalálunk. Kérlek, Uram, jöjj, még ha nem is érdemeljük meg. Sötétség volt a földön. Istennek fájt az ember sötétségben látni. Isten maga akart a földre jönni, de nem mint Isten, hanem mint egy kis gyermek. Egy angyalt küldött a földre, ki rátalált egy szűzre, akit Máriának hívtak, és egy József nevű ácsnak volt a jegyese. Üdvözlém, Mária! Ki vagy te, és mit akarsz? Ne félj tőlem! Az Úr a kegyelmébe fogadott. Az Úrban te velem, és áldott vagy te az asszonyok között. Kiről beszélsz, nem értem, mit akarsz? Ne félj tőlem, Mária! Azért jöttem, hogy jó hírt mondjak neked. Isten fiú gyermekkel ajándékoz meg. Nevezd nevét Jézusnak. Ez a gyermek nagy király lesz, még Dávidnál is nagyobb. Örökké vagyok. Hogyan lehetséges ez? Isten maga lesz az atya, és Isten fiának fogják nevezni. Isten fiának az én gyermekemet? Isten meg maga lesz az atya az én gyermekemnek? Legyen úgy, ahogy Isten akarja. Mária! Látomásom volt munka közben, hogy megszületett Isten fia Betlehemben, ahogy a proféták megjósolták. Ne félj József, együtt látjuk meg őt. Te is ezt mondod? Igen, egy angyal jelent meg előttem, és azt mondta, hogy az az én gyermekem lesz. De Mária! Isten maga lesz adja a gyermekemnek, és Jézusnak szabadítónak kell nevezni. Úgy látom, a császárnak is azt kell tennie, amit az Isten akar. Valóban, mert a császár parancsára nekünk is Betlehembe kell menni, hogy összeírjanak minket is. Legyen meg az Isten akarata. Induljunk az útra, Mária. Nehéz útunk lesz, de az úton az Isten velünk lesz. Békesség most ti néktek emberek! Örvendezzél egész világ! Hangozzatok jámbor legendák, zsolozsmák, bibliák, imák! Kicsi gyertyák, lobogjatok föl! Bóduljunk tömérnek szagán. Szép dolog ez, így kell csinálni minden karácsony éjszakán. Békesség nektek, emberek! Ne féljetek, jó hírt hozok mennyei atyátokból, akit ígért a messiás megszületett. Emberlélek, hogy megnyissa nektek a mennyország kapuját. Halljátok, új hírt mondok, pásztoroknak nagy dolgot, fiú Isten!
égen benneteket vezéreljen. A csillag elvezette Istárunkhoz. Kövessétek ezt a csillagot, és megláthatjátok az újszülött kis Jézus. Nem várhatunk. Menjünk el már. Betlehemben megvásolva. Ki? Nekem van egy kacsó tejet, azt én neki is vissza. Nekem van egy kis bárányom, azt én neki odaadom. A nagy sietségnek mindig megbánása vége. Kapjuk kézbe, amink van, és induljunk az útra. Részemről egy sajtot viszek. Szállást keres a szent család, de nincsen, aki befogadja, hiszen ő az égnek és a földnek ura. A madár is fészkére jár, csak a Szent Szűz jár hiába, Betlehemnek városába. Legalább ti jó emberek fogadjátok be a kisdedet. Házatokra szent áldás száll, ha befogadjátok az égi királyt. Így sohasem telt meg a házunk. Hálások lehetünk a császárnak a népszámlálásért. Sok pénzt hozott neki. Még szerencse, hogy elkészült a házunk. Fiam, menj ki, és akárki az nem tudunk szállást adni. De oly sötét az éjszaka. Ki volt az? Egy asszony és a férje. Olyan szépen kértek tőlem szállást, és olyan furcsán néztek rá. Nincs szállás. Talán, ha egy kicsit összehúzódanák, lehetnek. Ez oly hideg az éjszaka. Nincs olyan hideg, nem fagynak le. A férfi mondta, hogy már mindenhol jártak, de szállást sehol sem kaptak. Talán, ha összehúzódnál, és ha jól még fizetnék, adhatnál nekik helyet. Mit gondolsz, van pénzük? Nem hiszem. Gyalog jöttem, valami Názáretből. Csak azt tudom, vagy Beából. Názáretből? Hiszen akkor több mint egy hétig kellett jönnie. Csak szegények lehet. Oly fájdalmas nékem ez a két ember, az asszony gyereket vár. Nem adhatunk nekik szállást. Én már elküldtem őket egy kis tálóba, hisz nem maradhatnak a szabad ég alatt. Helyesen cselekedtek. Adjon Isten szép jó estét! Köszönjük a kis dedecskét! Gyertek csak bátran! Gyermek, akinek látására siettetek, itt fekszik a jászolba, hújába betakarva. Te vagy hát, ne siás! A szívem majd kiugrik helyéből, hogy láthattam szemeit. Hogy öreg koromra ilyen öröm érjen. Pásztorom, daroljunk egyet a kis Jézusnak ebbe a nagy szegénységbe. Hát, ha fel is vidul tőle. Jászolban a szalmán, sehol sincsen át. Itt fekszik kis Jézus, lássa a világ. Boldogan figyelnek, égi fényelek. Szél a szalma ágyat, albó ki
inkább üres kézzel, ami szegénységünkből vitel, kaphatjuk el neked. Egy kis tejet, sajtot és egy kis bárányt. Minden ilyen húzja magáért. Kedves pásztorok, nézzétek, mosolyog a kis Jézus. Örökre a szívébe zárt benneteket. Jóságotokat nem fogja soha elfelejteni. Hálamercével gondolunk mi is rátok. Egy fényes csillag az égen, alatt a három király lépeget, kémlelik a kékeget. Decemberi délután elindultak a fény után. Mirha, tömén vagy arany, tarisznyájuk tele van. Bandukolnak csendesen, messze-messze Betlehem. Az éjszaka már leszáll, nincs lámpás, nincs holdsugár, csak egy csillag ragyog fenn, ahol van Betlehem. Ahol az a csillag megáll, a három király a messiásra talál. Üdvözlék, ó drága vendég, kit most küldött a kegyesség. Mindeneknek alkotója, embereknek megváltója. Vigadozzunk új fényednél, leborulunk szent szívednél, szénák közé könnyet öntünk, kicsi Jézus, így köszöntünk. Köszönöm már új világban, dicsőség a magasságban, angyal léki azt kiáltja, minden kívül őt imádja. Mi is immár angyalokkal, tiszta szívű pásztorokkal, jászlad előtt áldunk téged, ó, vagy nekünk békességet. Üdv Mária, vigadjál már, karölölő csillagod már. Áldanak a földi népek, s boldognak mondanak téged. Földbe fiad arcocskája, de mi hittel nézünk rá. Hallgatjuk életünk nagy óráján, láthassuk őt prévoltálát. Kedves pásztorok és királyok! Ajándékotokat köszönjük! Megtartunk benneteket jó emlékezetünkben! Vigyázzatok, hogy szívetek tisztasága mindörökre megmaradjon! Ne felejtjétek, hogy szívetek már nem a tiétek, hanem Jézusé! Vigyázzatok rá, és akkor Szent Fiam is vigyázni fog rátok! A kis Jézus kicsi népe nagy ünnepet ünnepelt, a mennyei nagy királynak dicséretet énekelt. Vele együtt ünnepeltek, örvendeztek a nagyok. Minden szemben felragyogtak fényes örömcsillagok. Jézus adj, hogy ki ne hűljön, minden házban tündököljön szent örömnek csillaga. Így kívánunk mindenkinek szép karácsony ünnepet, ölelj át szíveteket hit, remény és szeretet.
hozzunk.